Születésem óta a külvárosban élek, ami sok szempontból egy elég zárt közeg volt. Általános iskolában nálunk az volt a különleges, amikor valaki Veresegyházán vagy Dunakeszin lakott, nem pedig olyan dolgok, hogy valamilyen különleges származású ember élt a családjában. Ezzel a háttérrel kerültem be a középiskolába, ahol a belváros lévén nagyon színes volt a közeg, és sokféle emberrel találkoztam, és nagyon sok jó barátra tettem szert, akik közül sokan rendelkeztek zsidó származással is. Nem igazán tudtam túl sok mindent ekkor még a zsidó kultúráról, vagy a népről így általában, csak a médiából, illetve a történelmi tanulmányaimból, amiket tudtam, azokat próbáltam valahogy így megfeleltetni, de így igazán releváns dolgokat nem igazán találtam, mindig inkább ilyen vicces történetekbe bukkantam, csak hogy nem tudom, a játszótéren valakivel véletlenül játszottak, és amikor megtudták, hogy zsidó, akkor abból lett egy ilyen kisebb párpatvar, ami nekem teljesen elképzelhetetlen volt. Nálunk ilyenek ugye nem nagyon voltak, hogy a Veresegyházi elküldi a Dunakeszit, vagy nem tudom. Az egyetemen lett végül egy olyan órám, amit még nem is tudtam, hogy milyen lesz, csak felvettem, és kiderült, hogy a zsidó kultúrával fog foglalkozni. És ekkor jártam először zsinagógában, beszélgettem egy rabbival, és volt alkalmam felfedezni, hogy hogyan is működnek a dolgok. Sikerült felismernem azt, hogy olyan nagyon sokban nem különböznek dolgok az én keresztény, katolikus hátteremtől, sikerült megfeleltetnem a dolgokat, gyakorlatilag megértettem, hogy mi hogyan működik, nem egy ilyen teljesen idegen dologként tekintettem már az egészre. És ennek a fél évnek a végén volt alkalmam egy interjút készíteni, ami egy olyan zsidó emberről szólt, akinek a családja megpróbálta valahogy eltitkolni a származását a traumák után, és neki felnőtt korában kellett azt felfedeznie, hogy milyen az ő identitása. Gyakorlatilag egy fekete folt volt odáig az ő életében, a származásában ezzel kapcsolatban, és akkor szembesültem azzal, hogy ez egy olyan erős mozgatója lehet az ember életének, ami az én életemből például teljesen kimaradt. Tehát sok mindent ekkor értettem meg, hogy mi lehet motivációja, vagy mi lehet motiváció számára. Úgyhogy nagyon sokat köszönhettem ennek az órának, meg ennek a fél évnek, és most már azt érzem, hogy ha nem is tudok behatóan mindent erről a kultúráról, azért eleget tudok ahhoz, hogy el tudjam választani, hogy mi az, ami vaktában lövöldöző gyűlölködés, és mi az, ami tény és megalapozott.